A sorozat a Celldömölki Malom támogatásával készült. Cellibúzalisztek, kalásztól a kovászig. Vilma néni az őrségi szomszédasszonyom, akinek mindig rengeteg elfoglaltsága van. Tökmagot válogat, csalamádét aprít, virágokat locsol, vagy éppen igazi őrségi dödöllét készít. Nemrégiben nekem is megmutatta a trükkjeit. Úristen! Mindig is volt kertetek, Vilma néni? Mindig volt kertünk, földánk, mindennyünk volt. Most azért van ennyi paprika, paradicsom, mert ebből csalamádét Csalamádét szokták csinálni. csinálok, igen, csalamádét csinálok. De régen mire használtátok? Mit A főzött paprikát? anyukád? Hát lecsónak, megettük, hát Töltött paprika. sokan voltunk, megettük. De mert Hát- hogy volt? Hányan voltatok? Hatan. A Éva, Emma, Olga, Lajos és én. És Pali? Pali. A Pali a legkisebb vágyát, Ja. csak az a vakarcs. Édesanyád egyedül nevelt bennetek? Egyedül. Hát nem egyedül, hát a férj. De hát az én apám az ilyen közéleti ember volt, TSZ elnök volt. Mindenben részt vett, amiben nem kellett volna. Okos ember volt, na. Okos ember volt. Dolgozni nem szeretett, de hát ki szeret? Hát akkor mi az édesanyád dolgozott Hát neki gyerekek? ki? Vántott, szántott, vetett. Anyukád? Igen, tehenekkel bizony. És azt nem apukát csinálta? Hát volt mikor igen, de nem mindig. Mikor a Pali született, az már én rám volt hagyva. 54-ben született, és mikor elmentek aratni, meg a mezőre dolgozni, nekem már a Palira kellett 5 vigyázni. éves voltál. Igen. De egy 5 éves gyerekre akkoriban tök Rábízták. normális volt, hogy Igen, rábízzák a kicsit. igen. Tök normális volt. Most próbáld meg rábízni. Még nagyobbra se lehet. Ja, rám volt bízva. És mikortól kellett főzni? Hát 5-es voltam, már főznem Én is. kellett. Képzeld Már el. főznem 5-es kellett. korodban. És Na. hogy nézett ki egy nap? Hát úgy, hogy mit tudom én, reggel fölkelti, ki kellett hajtanod a teheneket a legelőre, amit nagyon nem szerettünk. Aztán utána otthon főzni kellett, akkor főzni kellett, ha mosni kellett, akkor mosni kellett. Hát minden. Szénát gyűjteni, az volt még csak a jó feladat. Gyerekkorban. Igen. És aztán ugyanígy folytatódott, mikor férhez mentél. Ugyanúgy folytatódott tovább. Na jól van, akkor Ja. csináljuk meg ezt a dödöllét, jó? Ja. Az őrségi igazi Ja. dödöllét. A legjobb a sárga krumpli, de ha piros van, az is jó, mindegy. Régen nem szórakoztak vele, ami volt, de a legjobb a sárga. De jó lisztes krumpli kell hozzá, nem? Igen, jó lisztes krumpli. No, fölraktam a krumplit, nem tudom mennyi kiló volt, 2-nál több, úgyhogy ellepje a víz, sós vízbe megfőztem. Most egy ilyen krumpli nyomóval összedagasztom, és akkor hozom a lisztet. Tehát közben ég alatt a tűz. Igen, ég alatta a melegen, hogy belefőjjön a liszt. És nem lesz csomós, Vilma néni? Ez nem az a történet. Segítek, jó? Na, segítség. De ezt általában azért szokott segítség lenni ehhez. Minek? Most már raknak bele szalonnától kezdve fokhagymát a tejfölbe, mindenbe, de hát az már nem az igazi. Mi az igazi? Hát ez, amit most én csinálok. És akkor ezt régen, gyerekkorodban mivel ettétek? Nem tejföllel? Hát lehet, hogy az se volt rajta közben. Ja.
Ez egyébként azt nézem, hogy ez mind nem rétes liszt? De csak abba szabad. Rétes liszttel, mert különben ezért lesz nyanya. Hát ragacs. Na próbálkozzál. Mivel? Hát kóstold meg, hogy milyen. Hát biztos sótlan. Jó összeáll. Kis sót teszünk bele? Most már nem. Már nem lehet. Nem sótlan. Hát nem sótlan, de majd mikor meg van pirítva, akkor lehet. Hát vagy aki, mikor... Azért ez már így összeáll, nézd. Ez összefog már, ja. Hoppá. Mert össze lehet nyomni gombot. Aha. Na hát ilyen az alapanyag. Na eddig kell dagasztani. Hát nem egy egyszerű munka. De ezzel még nincs kész. Nincs, hát ki kell szaggatni. Igen, ki kell szaggatni. Egy kis olaj kell rá, mert különben nem lesz jó. Így elsimogatom, és akkor most. Ilyen galacsinokat szaggatok belőle. És akkor így serpenyőnként sütöd meg. Igen, Egy kis zsírral? olajba szokom. Na, és akkor most ez megy a pirítóba. Hűha, már lehet, hogy égett is. Nem, csak a szélle. No, hát ilyen lesz. Nem tudom, hogy mi a hozzászólás. Na jó van, ez így szuper lesz. Ez a sült hagyma, és akkor tejfél. Igen, van én. Mi a bajod? Ez azért a világ legjobb dödölléje, mert kívül harsogósan robogós, és belül pedig olyan puha. Igen. Na jó, hát ilyet nem is ettem még. De úgyis nem. Hát ilyen jót még nem. Várjál, az olaj kell nekem. Nem érdekel. Nem, de érdekel, nagyon érdekel, főleg a te véleményed érdekel. Úristen, Vilma néni. Arra vártam a szó valamit. De elmondjam, a Tomi még szebben tudja pirítani, de mindegy. Igen? Persze, azt szokta. Na jó van, ez így szuper lesz.